200, fölfele bal 23, hosszú harmadikas, későn vége, szűkből majd 50, 50-re kisfék, jobb 3 harmadikas levág, kisfék, jobb 3 harmadikas levágból, sima bal fékezel, jobb 4 második gumis, sima bal fék, jobb 4 második gumis, hosszú, ebből bal 3, harmadikas hosszú sodor, lehet levág, harmadikas hosszú sodor, lehet levágból 50, 50-re kisfék, rövid bal 3 harmadikas gumis, rövid bal 3 harmadikas gumisból majd jobb 2 tempó, hosszú, vége levág, vége csapból majd 50, kisfék, jobb 3 negyedikkel van, kisfék, jobb 3 negyedikkel van, levágból bal 2 fékezel, jobb 3 harmadikas levág, fékezel, jobb 3 harmadikas levágból, bal 3 hosszú, gyors, 2 gumivel a bal 3-ba, kisfék, jobb 3 harmadikas, kisfék, jobb 3 harmadikas levág, kisfék van harmadikasból, sima bal tempó, azután 50 kisfék, erős bal 2 negyedikkel gumis, kisfék, negyedikes bal 2 erős gumisból, sima jobb a horizontomból, 50 kisfék, rövid bal 2 negyedikkel gumisból, majd bal 2 bent tart, bal kisfék, rövid jobb 3 negyedikkel van gyors, rövid jobb 3 negyedik gyors levághatból, 50 sima bal tempóból, majd jobb 2 tempó után 100 kisfék, hosszú bal 2 5-es gyors, kisfék, hosszú bal 2 5-es gyorsból van 80 kisfék, jobb 2 5 minuszos, kisfék, jobb 2 5 minuszos sodor, átvág a bukkan bal egy tempóba, sima jobb tempó, fékezel, bukkan jobb 2 4-es sodor, jobb 2 4 sodorból, bal 2 4 szűk levágból, majd jobb 2 fékezel, bal 3 harmadikas levág, bal 3 harmadikas levágból, jobb 3-ból, bal 2-ből, majd jobb 3, bal 2-ből jobb 3 levág, kienged, kisfék, jobb 3 harmadikas levág, kisfék, jobb 3 harmadikas levágból, fékezel, bal 3 hosszú harmadikas, hidas vége gumis ennek. Ezután jobb 2 tempó levágból, majd jobb egy tempó hosszú, jobb egy tempó után 80-ra bal 1-ből kisfék, szigorú jobb 2 tempó, kisfék, szigorú jobb 2 tempó, 80 fölfele bal 2 tempó horizonton, bal 2 tempó horizonton, majd 100 kisfék, rövid jobb 2 5-kel korán kienged, kisfék, jobb 2 5 után 100, szigorú jobb 2 tempó, 100, szigorú jobb 2 tempó után 150 horizontból a szigorú jobb egy tempó után sima bal tempóból, 100 horizont tempóból, 200 fékes, jobb egy 5-es dobálósból, majd 150 végig nagyon poros, és fékezzél majd benne, bal 3 harmadikos, a rönk után levághatod, 80-ra, jön a jobb 2 tempó, fölfele levág, azután 50 fékezzél, jobb 2 negyedikkel van, fékezzél, jobb 2 negyedikkel, és abból bal 3 gyors, ebből bal 3 gyorsból 150 horizont kisfék, jobb 2 5-kel korán porosból, majd 80-ra jobb egy tempóból 150-re sima jobb tempóból, 200 fölfele, rövid jobb 2 gázelvételes tempóból, majd 150 sima jobb tempó, ez gázelvételes jobb 2 után 150 sima jobb tempóból, kisfék, bal 12 tempó, 5-es gumis, bal 12 tempó, 5. gumisból 100 fékezé, jobb 2 5 minuszos fékezé, jobb 2 5 minuszos bent tart, majd nagy fék, bal 3 negyedikes, nagy fék, bal 3 negyedikes, hidas dobból, jobb 2 tempó levágból, majd sima bal tempóból, majd 300 fölfele, nagy fék, rövid bal 3 negyedikkel van gumis, és abból kisfék, jobb 3 negyedikes gyors sodor, jobb 3 negyedikes gyors sodorból, majd jobb 2 tempóból, bal egy tempó szigorú sorompós. Ez nagyon jó, bal egy tempó szigorú sorompósból, jobb egy tempóból 50 bukkanóna, jobb egy szigorúból, horizont mínuszos, majd nagy fék, horizont fékes, majd bal 3 negyedikes szigorú sorompós, sima bal bent tartból, jobb 22 5-es vége gyors, jobb 22 5-es gyors vége levág, és kisfék bal 3 szigorú 5-kel, van. Bal 3 szigorú 5-esből 250 horizont mínuszos, kisfék 30 jobb 3 5-es, kisfék 30 jobb 3 5-es van, levág sodor, és gyors ez a kanyar, van 80-ra horizont tempó, 50 lefele fékezzél, hosszú jobb 23 negyedikes, végén 2 gumi van, ennek a végén 2 darab gumi van, azután 50 horizont tempóból majd, óvatosan, horizont tempóból, bal 11 tempó lefelébe, horizontból majd jobb egy fékes, nagy fék, bal 3 harmadikkal gumis, jobb egy már fékes, nagy fék, bal 3 harmadikkal van gumis, és 100 ebből,
szép, 100 lefele, nagy fék, szigorú bal 23, harmadikas, eleje hidas, szigorú bal 23, harmadikas, eleje hidas, vége gumis ennek, és abból 150 fékezzél, jobb 2, 5 mínuszos úton, jobb 2, 5 mínusz útonból, majd bal 11 tempóból 150-re, fékezel, bal 2 négyikkel, fék, szigorú jobb 23, bal 2 már négyikes, fék, szigorú jobb 23, 4 mínuszosból 50 nagy fék, szigorú bal 33, hidas, lassan kezdjük, bal 33, harmadikas, lassan kezdett, szűk hidas, kis fék, rövid jobb 23, harmadikas, rövid jobb 23, harmadikasból, bal egy tempóból, majd sima jobb tempóból, fékes jobb 2 kienged, sima jobb tempó, fékes jobb 2 kienged, nagy fék jobb 3 harmadikkal, szigorú, ebből jön a nagy fék jobb 3 harmadikas, szigorúból, bal 3 gyors hidas, bal 3 harmadikas gyors hidasból, majd a bal 2 bent tart, bal 2 bent tart, bal kis fék, jobb 2 gyors, kis fék, jobb 2 gyors átvág, bal 2 tempóba, bal 2 tempóból 50 lefele, nagy fék, szigorú jobb 3 harmadikas, nagyon későn, és sima bal tempóból, majd jobb egy tempó után jobb 12, 5-es gyors, szigorúból, majd hosszú, bal 2 tempó után kisfék, jobb 2 5-kel úton fordulsz, jobb 2 5 úton kisfék, bal 2 5-es levághatból 100 lefele, nagy fék, jobb 23, 4-ből 3-ba a kanyarba teszed vissza, 4-ből 3-ba a kanyarba teszed vissza, fék bal 4 harmadikas hidas, fék bal 4 harmadik hidas, szűk bal 4-ez, 50, jobb 12, négyikes levághat, kienged, majd kisfék, jobb 3 negyedikkel van, ebből kisfék, jobb 3 negyedikes, majd fék bal 3 harmadikos belül a betonra, figyeljél, ebből jön egy bal egy tempóból kisfék, szigorú jobb 2, 5 mínuszosból átvágunk egy bal egy tempóból, majd 100 lefele kisfék, jobb 2, 5-es dob, átvág bal 1 kiengedbe, abból fékezel, szigorú bal 2, 5 mínuszos, és szigorú jobb 2 útonból, majd bal 2 tempó sorompósból, majd jobb 11 tempó után sima balból, majd kisfék a szélesen, jobb 22, 5 mínuszos, későn fordulj ebbe, későn, és engedd ki a végét a 300-ba. Ez az 300, bal egy bent tart, kisfék, jobb 2, 5 mínuszos későn, kisfék, jobb 2, 5 mínusz későn, bent tartból kisfék, bal 3, 5-es gyors a gumi mögé, bal 3, 5-es gyors a gumi mögé tedd be, és engedd ki a 300-ba, mehetsz is 300, a balon kisfék, jobb 3, 5-es tempós késő, kisfék van előtte, tempós késő, kienged a 300-ba, 300-on jobban kisfék, bal 2, 5-es hosszú, oszlop mögé beteszed, jobb 2 tempó úton, 3 gumis, kiengedős, 150, sima jobbból kisfék, bal 2 belül patka, kisfék, bal 2 belül patka, kisfék, jobb 2 korlátosból, majd bent tartoz, fékezel, bal 3 negyedikes későn, bent tart, jobb 3 tempós belül a kőre, figyeljél, 100, a baló kisfék, jobb 3, 5 mínuszos későn, lehet levág, átvág, nagyon hosszú, bal 22 tempó, egy híven, vége nyílik ennek a bal 22-nek, vége nyílik, és 200, még egyszer törik, 200, a jobban mész, kisfék, rövid bal 2 bent tartból, rövid bal 2 bent tart előtt, kisfék, jobb 2 fékezel, 30 a balon, fékezzél, jobb 3 harmadikas gumisból. Jön a bal 2 tempó után, majd jobb 2 tempó, majd bal egy tempóból 150 fölfele a balon, jobb 233-nak a vége mínuszos kisfék, majd bal 3 negyedikes ebből. Bal 3 negyedikes előtt fékezel, bent tartod, későn fordulsz vele, kisfék, jobb 3 negyedikes, kisfék, jobb 3 negyedikesből, bal 2 tempó dob, bal 2 tempó dobból, jobb 3 korán kienged a 100-ba fölfelébe, 100 fölfele, a balon jobb 2 5 mínuszos későn, bent tart, nagyfék, bal 4 harmadik, nagyon későn, nagyfék, bal 4 harmadik, nagyon későn fordulsz bele, és 50 a balon mész ezután, 50 a balon, jobb 3 későn bent tart, jobb 3 későn bent tart, fékezel, bal 3 harmadikas bent tart, fékezel, bal 3 harmadikas bent tartból, jobb 3 bent tartból, bal 3-ból, majd jobb 2 tempó kienged, jobb 2 tempó kiengedből, még egy jobb 2 tempó kienged, és 100 fölfele a balon menjél, jobb 2 tempó picit kienged, és 100 a jobbon mész, kisfék, bal 2 tempó, kisfék, bal 2 tempó után, hosszú, jobb 21 tempó, korán kienged, jobb 21 tempó, korán kienged, 80 a balon, hosszú, jobb 22 tempó, egy íven, előtte van kisfék, kienged a 200-ba, 200 a balon, jobb egy bent tart, gyönyörű, jobb egy bent tartból, majd a gyorsban 22 észszel egy íven, a jobb 2 célkanyarba, menjél!
És majd fékezel bal 3, harmadikas. Oké.